Szedben fordul. Igaz? Nem lógatja a fenekét. Igen. Szedben megy. Nem is esik a magasságból forduláskor. Nem is esik. Látod, nem pittyen a telemetri azóta? Látom. Igaz? Kicsit mintha balra fele vittelne az oldattól. Onnan fúj a szél? Lehet. Na most rátrimáltam, nézzük milyen egyenesen megy. Ezt lehet már berepülni. Most kíváncsi vagyok. Most is vittel. Aztán rátrimáltam hármat. Figyelj meg. Látod? Látom. Azt a mindenit, hogy be lehet lőni, mi? Látod, hogy nem megy már arra fel? Látom. Hát ugye az oldalkor majd szemre be van állítva. Na nehezen fog látszani, mert lement a nap. Nehezen is látszik. És alul. De nagyon, tehát gyors. Nagyon gyors gép, nem? Ja. És jól láttam én, hogy driftelve meg. Pedig az a motor nem pici rá. Driftelve meg? Most nem. Nem. Hallod, időben, meg ezzel az egyaksival többet tud, mint a számmal. Tényleg? Nagyon kicsi az áramfelemíteni. Könnyebb gép. Félgázon vagyunk. Félgázon így megy. Igaz? Igen. Ez így kell a szúj előre. Hát itt gyönyörűen beszél. Figyelj, Lambi. Még hogy nem jó ez a open air. Ha elengedem, akkor zsinórba kell neki kinyitni. Hát ez elég nagy közösségek. Én most szerintem meg túl sokat emel a magassági, emiatt kell túlsúlyozni az elejét, és ha leveszem a gázt, akkor nagyon súlyos.